Készítsünk együtt nagyméretű bujkálót egzotikus állatok számára. Ha te sem találsz kis állatodnak megfelelő méretű vagy típusú bujkálót, akkor ezt a videót neked ajánlom. Én ugyan többet vásároltam több méretben, viszont Zafira már 8 éves, és neki mindegyik kicsi. Próbáltam olyan anyagokból dolgozni, ami mindenkinek van otthon, például ez a 2 egymásba fordított, elvágott virágcserép. A vázra sziloplasztot húztam. Ha nincs otthon ilyesmitek, akkor nagyon könnyen lehet vízes bázisú ragasztóba mártott papírcsíkokkal is egy vázat készíteni neki. Én ezt a cserepes részt fixáltam egy kis madárhálóval is, ugyanis levegőre száradó gyurmával készítettem el a felületét. Ezt nagyon sokáig tudod formázni, mintákat faragni, vágni bele. Nekünk azért fontos a bujkáló, mert a királypitonok vagy más néven labdapitonok éjszakai állatok, tehát nappal rejtőzködnek és éjszaka aktívak. Egyébként a tartása nem olyan drága, nyilván egyszer be kell ruházni mindenre, de utána nagyon olcsón fenntartható. Viszonylag kisméretűek, változatos színűek és mintázatúak, valamint nagyon nyugodt természetükről ismertek. Meleg, trópusi éghajlat ideális számára. A nappali órákban 27 és 29 fokot igényel, amíg éjszaka 23-24 Celsius fokot. A páratartalom nagyon fontos számára, 50-60% között kell lennie, hogy a kígyóbőre megfelelően hidratált maradjon. Általában üregekben, faodvakban élnek, ahol biztonságban érzik magukat a ragadozóktól. A nőstények általában nagyobbak, mint a hímek. Több, mint 200 különböző színváltozat és genetikai mutáció létezik. Azért is hívják más néven labdapitonnak, mert a legismertebb védekezési mechanizmusa, hogy fenyegetés esetén összetekeredik és labdaformát vesz fel. Csak egyedül tartható, egyáltalán nem szociális állat. Fagyasztott és élőjelességet is elfogadnak. Nagyméretű kígyókat pedig havonta egyszer elégetetni. Én a gyurmás réteget egy magkeverékkel vontam be, hogy minél több élő növény legyen a terráriumban. Pár napon belül kikelnek, és gyönyörű növényes bujkálót kaptunk.